Sziasztok, én Marian vagyok, kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss, és most készítsük el együtt ezt a nagyon finom és tápláló májgaluska levest, ami a tavaszi fáradtság leküzdésére, illetve a vas pótlására tökéletes. És nekem ez a leves volt, ami meghozta az áttörést, mert a gyermekeim csak ebben a formában hajlandóak megenni a májat. Amikor a májat összevágtad, én nagyon szeretem ledarálni. Figyelj arra, hogy a lehető legjobb helyről vedd meg a májat. Nekünk csirke és a birka húsunk az saját, viszont a disznó, azt minden évben 1-2 disznót szoktunk venni, és ezt hentesnél feldolgoztatjuk, és ez szabadon tartott mangalicának a mája. Ha lehet, akkor hentestől vásárolj, hogy minél tisztább és mindenmentes legyen ez a máj, amit most a leveshez fogunk felhasználni. Amikor ledaráltad a májat, ez kb. Olyan 30 deka máj volt, 1 tojást tegyél bele, ezt keverd el, ugye nekünk ez a tojás is mindenmentes, bio, és tegyél bele 1 evőkanál majorannát. Amikor ezt is elkeverted, akkor tegyél hozzá lisztet és egy pici vizet. Az a lényeg, hogy a végén egy ilyen nokedli sűrűségű állagot kapjál, és kb. A lisztből olyan 160-170 grammot tettem bele a 30 deka májhoz, és 1 deci vizet. Ezt jól elkavartam, és egy picit sózzad, borsózhatod is, hogyha szeretnéd. Az elején, hogyha biztosabbnak érzed, akkor tegyél hozzá egy picit több lisztet, hogy biztos egybe maradjon és ne menjen szét a levesbe. Fontos, hogy gyöngyöző levesbe szaggass majd bele, mert ez az állag, amit itt még látsz, egy picit lágy, én még akkor itt tettem bele egy kis lisztet. Jól elkevered. Itt picit sót tettem bele. Itt még egy pici liszt. És utána, hogyha jól elkeverted, na ez az állag, ami már jó. Látjátok, milyen gyönyörű színe van, tele van májjal, ezért is nagyon jótékony, tehát nagyon-nagyon sok benne a máj. Én így szeretem elkészíteni a májgaluskát, hogy minél több legyen benne a máj. Nagyon finom ízt is ad a levesnek. És akkor egy picit tegyétek be a hűtőbe, és akkor addig elkészítjük a zöldségeket. Én most itt zöldséget, sárgarépát, zellert pucoltam, 2 zellert, 2 zöldséget és 3 sárgarépát pucoltam most ebbe a levesbe, de ha te szeretnél, még tehetsz bele borsót is, vagy bármit, amit szeretsz az ilyen ragulevesbe,
és én nagyon-nagyon szeretem ezt a gyors pucolót, mert ezzel nagyon-nagyon gyorsan és könnyedén lehet a zöldségeket megpucolni, és olyan jó érzés, hogy igazából mindenünk hasznosítva van, mert a zöldségeknek a héja az ugye megy ki a pipiknek, és ők cserébe adják a bio, vegyszermentes, mindenmentes tojást. Ez a másik gép, amit én imádok, ez igazából krumpli vágó, de én nagyon-nagyon szeretem ebbe a levesbe, hogyha kockára van vágva a zöldség, és ezzel a gép segítségével szépen át tudom tolni, és utána csak így fel kell kockáznom a zöldségeket, de ha nincs ilyen gépet, persze akkor is meg tudod csinálni. Én szeretem kockára vágni minden zöldséget, és én úgy szeretem beletenni ebbe a levesbe, de ez is rád van bízva, hogy te igazából hogy szereted. Én valahogy így emlékeztem vissza, hogy ez annó a gyerekkorunk levese be is így volt, hogy kockára volt vágva a zöldség, és úgy benne volt ez a nagyon-nagyon finom máj, galuska, és ez az íz is, amit én ugye kaptam, ez a leves által, ez azt az emléket hozza nekem vissza, a gyerekkorunk májgaluska levese, vagy a menzai májgaluska leves. Nagyon gyorsan át lehet ezzel a géppel tényleg tolni, én szeretem. Nagyon-nagyon jó és éles, és lehet vele gyorsan dolgozni, és a gyerekeim is szeretik a hasábburgonyát, úgyhogy ez fantasztikusan jó, és egy örök darab. Amikor mindent így szépen összevágtál, összekockáztál, akkor beletettem egy tálba, itt látjátok, itt mutatom egy pillanatra a gépet, ide lehet betenni a zöldséget, és így átnyomja ezen az éles késen. Utána az összevágott zöldségeket egy pici zsíron meg kell dinsztálni, és én 2 leveskockát fogok hozzátenni. Ez a leveskocka nálam, ez egy hosszan főzött alapléből készítettem el, amiben a saját magam által készített zöld fűszerek vannak benne. Ez az alaplé, ez olyan 20-22 órát szoktam főzni, velős csontokkal, és utána leszűröm, és lefagyasztom, és nagyon nagy segítség, ilyenkor csak gyorsan kikapom a fagyasztóból, és felhúzom vele a levest, és itt már látjátok, beletettem a petrezselyem, vagy a zeller zöldet is, és itt már mutatom nektek a galuskát, ahogy szaggatom bele a levesbe. Tehát egy nagyon picit így mocoroghat a leves, de nem nagyon kell, hogy forjon. Szépen gyönyörű színe van, szépen beleszaggatjátok a galuskát, utána kevertek rajta egyet, és azért így olyan 15-20 percig, még utána gyöngyözve főzzétek a levest, és az összes galuska, majd látni fogjátok, hogy milyen szépen feljön a leves tetejére. Ha ilyen májgaluskát készítesz, biztos lehetsz abban, hogy nem lesz a gyermekednek vashiánya, és hogy jó ízűen meg fogja enni a májat. Itt már el is készült.
Itt látjátok, milyen szépen feljött már a leves tetejére a májgaluska.